Diplomaosztót tartottak a Logos Hungary keresztény főiskolán, amely az amerikai Georgia állam egyik főiskolájának miskolci intézménye. A ceremónián 17-en vehették át tanulmányuk lezárásaként a diplomát, az alsóbb évesek pedig nemzetközileg elismert bizonyítványt kaptak. Amerikai mintára zenére vonultak be a keresztény főiskola végzős hallgatói. Az önkormányzat konferenciatermében rendezett eseményen először az alsóbb évesek vehettek át amerikai és angol bizonyítványt, melyet ezekben az országokban is elismernek. Majd a bibliai tudományok levelező tagozatos hallgatói BA diplomát kaptak. Bibliatudományok szak volt, teológiára jártunk, ami azt jelentette, hogy Istenről és a Bibliáról tanultunk, az ő szeretetéről, arról, hogy mi az, ami fontos az életben, mi az, amivel jobbá tehetjük az életünket, mi az, amivel másokon tudunk segíteni, és milyen értelme lehet az életnek. 2000-ben indult el a képzés a Logos Hungary keresztény főiskolában, amely 52 kurzust tart és kredites amerikai típusú értékelési rendszerben működik. Az elmúlt 9 évben csaknem 200-an tanultak az intézményben. 2003-tól már úgy próbáltuk elérni a környező megyékben lévő gyülekezeteket, most 9 magyarországi megyében dolgozunk együtt különböző gyülekezetekkel. Ezek az egyházak egy kölcsönös elismerés és egy tisztelet, partneri kapcsolat jellemzi az együttműködésünket. A végzett hallgatók egy fogadalmat is tettek, miszerint ezentúl híven szolgálják embertársaikat életük minden területén.